Sziasztok, Digi Boss vagyok, és ez egy új sorozat lenne, egy hardcore sorozat lenne, és szerintem nem lesz olyan hosszú életű, am, mint amennyire lehetne számítani. Ö, Vágjunk egy kis hát szerintem, azt mondom. Várjatok egy picit, mert lejjel kéne venni a hangját a játéknak, mondjuk így, music off, és video setting, okés. Minden van. Remélem, hogy már tűrhető a játék hangja a hangomhoz képest. Nem sok tervem van a sorozattal kapcsolatban, de hogyha akartok, írhattok achievementeket, amiket szívesen fogadok, és mindent a legjobbakat kiválasztom, a legjobb 15-öt, most ez a számított eszembe, és azt meg fogom csinálni a hardcore sorozat végére. Ha meg hamarabb meghalok, mint hogy az achievementeket tudnám teljesíteni, akkor majd a következő Survivor sorozatomban, ha lesz, akkor fogom megcsinálni. Csak várjátok egy picit, még egy kicsit laggolok. Csináljunk szerintem. Kezdjünk is el komolyabban foglalkozni a Minecraft-tal. Nagyon kevés az FPS-em, ez nekem nem tetszik. Csináljunk egy kis... Így. El kéne indulni bányászni szerintem. Szerintem, hogyha ismeritek Szivacsot, ez egy jó videós, modokkal foglalkozik, nézzétek. Az ő 2x2-es módszerét alkalmazza fogok bányászni, mert ez tényleg nagyon jó ötlet. Meg kell, hogy mondjam. Tehát cobblestone szerzése is jó, és találsz is bányát, akkor az még jobb. Ugyanezt mondta Szivacs is, tehát minden fasza. Nem nagyon sokat terveztem a bányában lenni, mert ott jön el a legtöbb halálozás, lávába esel, szörnyek megölnek, meg ilyesmi. Hála az ének van minimap, aminek nagyon örülök. Miért mondom ezt? Mert nem én töltöttem fel a minimapot, hanem egy kliensben van benne az egész, de ennek a kliensnek a nevét nem mondom, meg találjátok meg ti. Na jó, lehet a leírásban, de ezt nem tudom. Még ezt nem tudom megmondani 100%-osan. Most egy hosszabb videózásos napot terveztem. 2 videót vagy 3 videót fogok felvenni. Vas! No, ez jó. Akkor tudjátok, hogy most kell csinálni. Crafting table-t lerakni. Ez fasz a hang volt. Ez az egy kis vas. Ez 11 vas, ami azt jelenti, hogy van is már egy tök jó kis melvertünk, és szerintem mehetünk is tovább. Melvétet inkább először kardot csinálnék a vasból. Vagy hogyha találok gyémántot, akkor egy csákányt, és akkor abból csinálok eszközöket. Csak akkor inkább a facsákányt koptassuk már el először. Nem tudok miről beszélgetni.
Igazából hát úgy terveztem, hogy nem fogok semmit kivágni, tehát mindent látni fogtok a sorozatban, mert mi van, hogyha pont egy vágás alatt halok meg, tehát értitek? És ez nem túlságosan jó dolog. Igazából azért kezdtem a hardcore-ozni, mert láttam egy csomó YouTube videóst, aki elkezdett, tehát mondom, akkor én is belevágok. Hát most na. Nagyon-nagyon ugrálgat az FPS számláló, ez nekem nagyon nem tetszik. Várjátok csak egy pillanat, még egy kis... Jó. Jó sok kapasztónom. Házon még nem gondolkoztam. Nem tudom, hogy milyen stílusú házat szeretnék. Cobblestone vagy ilyesmi. Amúgy zombikat hallok nagyon erőteljes mértékben. Erőteljes mértékben, ez nagyon szép kifejezés volt. Jó, megvan most már. Ez az. Folytassuk. Úgy érzem, hogy kezd sötétedni. Ami nem jelent jót. Nem vagyok annyira beszédes. Mint ezt láthatjátok is. Hogyha hagyjátok is. Nem igaz, elkezdett esteledni, és nem találtunk még szenet. Fú, várjatok. Én szerintem felmegyek, és vagy még nem menjek fel, egész este bányászok. Lehet, hogy egész este bányászni kéne, az lenne a legjobb. Jó, elő a crafting table-t és még egy adag csákányt craftoljunk. Mondjuk 3-at. Shift. Így. Jaj. Igazából remélem, hogy tetszeni fognak nektek a videók, meg ilyesmi. Nem vagyok túlságosan jártas ebben, ez az első videóm. De... szén, ez az. Szénből csinálunk egy kis fákját, meg... Igazából kajas, bár nem nagyon éhezem, még. Várj, csak ezt a kis... egy kis redstone. Redstone-ból nem tudom, mit tudok csinálni, nem vagyok annyira nagy tudományos redstone most. Igazából egy pisztonajtot azán össze tudnék dobni. Csak most még nem. Most még nincs hozzá. Most nem tudom, hogy csináljak-e kőcsákányt. Szerintem azt fogom most csinálni, hogy én eddig a szintig leástam. 12-es blokknál vagyok, tökéletes, akkor itt elkezdünk gyémántot keresni. Hoppá! Gyémánt! Akkor ezt tudjátok, hogy mit jelent? Craft table és furnace.